Üdv mindenkinek, sziasztok! Ahogy láthatjátok a hátterünkben, ezen a héten is egy autó lesz cserébe, ez az egy autó, ez megint egy mérföldkő a Laptiming életében. Nagyon köszönjük karácsony. A tulajnak. Lehet, hogy nem most van, de nekünk nem biztos, most van. hogy most van karácsony, de lehet, hogy most van karácsony. Ha volt, akkor... De. Tessék! Jó, hát nem biztos, hogy azért ez pont így fog kijönni, mi így gondoljuk, de... Ja. December 24 nem biztos, hogy karácsony. Múltkor nálam egy hónappal korábban volt, azt mondjuk mondtátok. addig még átíratnak bármilyen törvényt. Ugye? Lehet. Jó. Na, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Srácok, azért azt gondolom tényleg, hogy ez egy nagyon komoly mérföldkő, nagyon hálásak vagyunk annak a követő nézőnek, aki hozta Janinak. Elég komoly épített Audiról van szó. Jánosom, hol tart a kocsi, és mit kell róla pontosan tudni nekem és a nézőknek? Hát ugye ez mindig egy ilyen, hogy mondjam, nagy kérdés. Én régen eléggé követtem ezeket az Audikat, ugye az S1-es a nagy híres, ugye, aminek a széles eleje van meg minden, ugye, de ez nem az. De igazából ennek is az S1 alja van, meg ugye az a 20 szelepes motor van benne, viszont ez a hosszabb, ugye ez a régebbi kivitel, ez a A2, mint megtudtam, ez hivatalosan így futott. De ugye gyakorlatilag szerintem tök mindegy, mert ilyen kor után már az a csúcs, ha egybe van, meg van csinálva. Ugye ez most a B csoportos motor van benne, de most épp 480 lóerőre van beállítva keréken. De ugye még ez egy épülő félben lévő autó, tehát még a futómű beállítás, meg ilyen, azt a Jani el is ismert, hogy azzal még most dolgoznak, hogy hova dőljön, mit csináljon, stb. Ha megnézed, egy picit magasan van például most a hátulja, szóval ez szerintem egy örök projekt, de ezek kb. Olyanok, mint a Karottának, akkor itt volt a hangyász, hogy ebben nem a végeredmény számít, hanem az út. Az út. Tehát, hogy ez szerintem minden egyes perc, aki egy ilyet elkezd, az élvezi, mert amúgy meg gyönyörű belülről is, és meg van csinálva, ugye tolókerekes váltó, ugye még klasszikus, meg ugye ebben még nincs az, hogy a diffit tekergetett, hogy gázadásra 10 félállás, meg ami megint csak fantasztikus, de ez még nem az a korszak. Ezt vezetni kell, meg egyébként pont azon gondolkoztam, hogy szerintem teljesen független az időtől itt, amikor majd beindítjuk, meg így mentek vele, meg rotyog, szerintem hát az megéri a műsort. Motor, ugye ez egy legendás 5 hengeres motor, ugye ez a 20 szelepes változat ebben, ugye a 10 szelepes lenne benne normálisan, tehát hogy ez azért, ebből már láttam mindenféle, azt hiszem 1000 lóerős kivitelt is, meg láttam olyat is, ami csak hátul hajt, a béres kis, ifjabb béresnek is van egy, amivel hegyi versenyeken olyanokat megy, hogy... Igen. Nem szokott egyenesen menni vele, Jóskó. Igazából, hogy kiderült a Janitól, őket is a béres fertőzte meg, és onnan indult ez a projekt. Tehát, hogy azért itt, hát, hogy is mondjam, ez... Szép. Csodálatos. Csabi, mit vársz tőle? Azért már parkolgatni hallottuk, de még menni nem. Menni nem, hát biztos, hogy nagyon erős. Ja, még egy, bocsánat, 8002-nél tilt be. Igen. De ez annyira régi iskola, hogy ez a turbomotor még forog. Ez még forog. Biztos, hogy kell neki is a fordulatszám, tehát valószínűleg alul meg egyáltalán nem megy. Ugye ezek a B csoportosak arról voltak híresek, tehát hogy azért itt még turboljuk volt lelkesen. Nem tudom, itt valószínűleg tényleg inkább az élmény, főleg ha futóműállításban még sehol se tart az autó, akkor biztos, hogy ugye azért itt az is kellene. De nagyon kíváncsi vagyok. Ugye azt mondta, hogy itt főleg a gázzal fordul jól az autó, bár hozzátéve, hogy mindenhol van egy lamellás per benne, de hát ugye itt az arányokat is meg kell nézni, hogy lehet vele fordulni, biztos nagyon nagy élmény lesz, de mondjuk ezeket a gumikat se ismerem, ugye Hankook. Közepes Hankook Rally Slick van rajta, Rally Slick, igen, hát meglátjuk, hogy ezt a teljesítményt hogy viselik. Hát szerintem azért ezt a pár kilométert kell, hogy igen. Mind a ketten melegíteni fogtok, ahogy szoktunk, és nincs közte beszélgetés, és akkor a második pilóta meg ugye, hogy járjon a kocsi kiviheti, vagy majd valaki kiviszi, tehát ahogy szoktunk, úgy bonyolítsunk le, döntsétek el, hogy ki kezd. Csabi? Én kezdhet, Jani. Kezdhet János. Meg azt nézem egyébként, hogy hiába magasan nagyon nem dülöngél ám. Ja, olyan, mint a Yeti. Olyan, mint
Magasan van, de nem dől nagyot. És ugye még nincs olyan gázevét, amikor majd visszaropog, mert szerintem az is lesz majd. Igen, most még ki van kapcsolva az ALS. Igen, ez még ilyen old school rally autó. Óriási. De nagyon jó. Milyen kemény, hogy B-oszlopon ül középen gyakorlatilag. Igen. Kocsihoz képest, és egyébként a tengelytávhoz képest meg túlül hátrafele a felénél. Hátrébb, ja. Nagyon durva. A Formula E-ben mit akartál? Hát amikor beindítottuk a hangnál, csak arra utaltam. Igen, hát ja. Hogy ezt a hangot, én értem, hogy öreg vagyok, meg boomer, meg minden, de tehát ezeket a hangokat én nem tudom nem szeretni. Rolandnak leesett a sapkája, hallod? Atya úristen, mindegy szuperkár. Igen. Hát ugye 480 keréken, akkor teljesítményben sincs messze tőle. És gyakorlatilag a lassú kezed meg a váltás akasztja maximum meg. Igen. Ugye szeki kéne vele. Fűha. Pedig nem volt jó a kanyar. Nem volt jó a kanyar annyira, és még így is 125. Atyavilág. Így a második körre kezd benne lenni a kezébe. Nagyon más ALS-szel, azt látom, hogy a melegítéshez képest. Szerintem beletolja az ALS. Igen. Igen, az előfordul, főleg nem gyári autó, hogyha pláne a ALS-ben is több program, és egyben a maxira rakod, akkor simán betolja a kanyarba. Van benne akarat. Van benne akarat, igen. Odébb lehet parkolni vele, na. Azt a kurva. Az nem rossz. Nem bizony. 1 perc, 26,469. Akkor menjek egyből, nem? Persze. Nagyon láttam, hogy tolja az elejét, nem? Igen. Csak az ALS miatt? Nem ilyen. Nem tudod befordítani sehogy se a hátulját. Ha nagyot rákol bármit, akkor is az elejét tolja el. Várni kell vele. Csaváltója, meg fék, meg minden. Egyet nehéz megtalálni, de utána nagyon jól adja magát. A fék egy picit puhább, mint egy mostani modern versenyautó, ide fog. Aha. Míg hideg volt, addig volt nagyon furcsa. És inkább ilyen 2-3-ba mentél? Igen, és azt próbált ki, hogy ugye kb. Amikor úgy szól, mintha váltani kéne, akkor jön meg az ereje. És tényleg nagyon furcsa a kormány, mert így elkönnyül kb. Abban a pillanatban. Aha. Próbálj ki a felmelegítő körül egy kigyorsításokat a hátsó egyenesre, mert én is elsőre majdnem megforogtam. Nagyon gyorsan nyitni kell rajta egyet, mert amikor elkezd tolni, mint az állat, akkor nagyon erős. Hát, igen. Brutálisan erős. És hogy indultál el? Ugyanúgy, ahogy mondta a srác. Feszítsd össze az egészet, érzed is, hogy hol van az, hogy így beleül. Aha. És akkor így egy nagyon lassan, mint erőtösebb kell. Nagyon lassan elengeded, és utána gyakorlatilag mint az őrgöt elkapja. Jó. Na jó. És nagyon hamar elfogy az egyes. Jó. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Gratulálok, tesókám! Hogy azt gondolom, hogy van az a híres mondás, hogy a
WRC for Boys és Group B for Men. Az most látva, hogy mennyit melóztál vele, az egy ilyen Michel Mouton, meg azok, akik ilyenekkel rohangáztak, figyelj, még jobban le a kalappal előttük. Zserik, tehát... Látom, hogy nagyon harcos, és azt láttam, hogy a második körödre sokkal jobban ráéreztél, meg azt láttam, hogy óriási különbség van a melegítés meg a felkapcsolt ALS-es verzió között. Tehát, hogy azért harcolt az első körben, mert nagyon más ALS-szel menni. Igen, teljesen más az autó karaktere. Egyrészt a melegítés közben nagyon egy ilyen kiszámíthatatlan, furcsa dög, és ahogy melegszik a gumi, meg minden benne, ugye mondjuk el, hogy minden hideg volt, tehát azért mentem többet, mert az első körben gyakorlatilag nem mertem 3000 felé forgatni, mert még olajhőmérséklet se volt. És ahogy áll össze a sztori, akkor úgy azt gondolod, hogy jó, most már tudom. Majd felkapcsoltam a rajtnál az ALS-t, és elindult egy másik autó. Tehát, hogy így... olyan 6000-nél kezd el dolgozni. Mondom, az értékeket 125-tel menti át az új körön. És úgy, hogy ugye tényleg futóműben még rengeteg van benne, mert nem tudsz vele rendesen kanyarodni. Próbáltam, ahogy én tudod, hogy beúsztatom, de akkor is az órát tolja el. Meg a rajt, hát fölkapcsoltad, a Rolandról leesett a sapka. Nagyon durva volt. Egyébként meg 45-959, ami 1 századdal jobb idő, mint az első R5-ös Fabia. És ugye ezzel most még mehetnék, igen. Akkor lenne. Hát meg, hogy mennyi meló lehet még benne. Igen, ez ilyen Úristen, nagyon az életedért. Hát meg majd látod, hogy kívülről is, hogy csattog, durrog. Hát belül is olyan, tehát vigyorogtam végig, tehát egy elképesztő. Ha jól be lenne állítva, és már én egy kicsit nekem jobban kiadta. Igen. Én ott nem tudtam felhúzni először a másodikat. Azt hallottam, igen. És másodikra ment csak be. Nagyon furcsa, mert úgy tudsz egyes is csak váltani, ha lehúzott kettőbe és előre tolod, mert gyakorlatilag akadály nélkül rökvercet is tudsz tolni. Akkor azért a váltójára nagyon kell vigyázni. Hát látszik, hogy ez még egy ilyen klasszikus, ebben mindent te csinálsz. Tehát, hogy ezt vezetni kell. Elképesztő látvány, meg elképesztő hang. Hát is vele, de vigyorognál te is, ha vinnélek egy kört. Emeli az első kereket, ez is 125, és még fékezni kell benne. Igen. Kegyetlen. Nekem ott a kifelébe végig elszánkázta, hogy néztem is. Gyakorlatilag a második körömre lett meg az ideális tapadás szerintem. Azért volt az jobban rendben. Elképesztő, és kettőt váltasz fel, mert nem mertem 30-ba végig forgatni. Na, valami belefulladt, megforgott. Megforgott. Igen. És mivel felkapcsolva maradt az áll, és még nagyobbakat szól. Nagyon komoly. Ez jó, hogy itt lekapcsolod az ászt, és még durog egy darabig. Igen. Saját magának tapsol. Igen. Kegyetlen. Időmérés első kör 46,402. 1 perc 41,972. Tehát akkor a te 45,959-ed nyer, ami a Super Buggy-val van egy szinten, meg ugye az első Fabia R5-tel, úgyhogy le a kalappal. Hát mondom, ebben még azért bőven van, tehát ezt nagyon bőven van, de hát figyelj, ahhoz képest, hogy azt gondoltuk, hogy az idő nem fog annyira számítani, azért ez csoda. Figyelj, mikor melegítés alatt egyszer elpróbáltam, hogy húzom, ajaj. És mondom, láttam rajtad, meg hallottam is, hogy ahogy ALS-szel megy a kocsi, mindjárt kurvára más. Igen. Bravo Csabikám, nagyon menő volt a tied is. Picit a rajtba szerintem maradt, és ehhez képest csak 4 tizedet kaptál az első körön, tehát szerintem ott lehetett volna egát, vagy még jobbat is menni. Hát a második körben meg csak nem láttuk, mert pont oda nem látunk, de egy ideig nem jöttél. Nem, annyira rosszul viselkedik szerintem ezzel az iszonyatos ortolásával, és akkor Jannival pont beszéltük, hogy gondoltam, megpróbálom a kézit, hogyha ráhúzod egy kicsit, de nem old le a hajtás, semmit nem csinál, ennyi. Tehát azonnal, mint ha kihúzták volna a hátulját, tehát nem, hogy elkezd csúszni, vagy valami, hanem azonnal elrántották. Ezt látom, hogy műsoroztál Lacinak egy kicsit ott a kamerában. Hát mondom, ez így működik, akkor jó, mert akkor
könnyen meg is tudok visszafordulni vele, és akkor megfordultam, aztán jöttem tovább. Tehát semmi extra, csak próbáltam ezt a alulkormányzottságot ezzel valahogy, de nagyon agresszív így kézifékre. Jánostól azt kérdeztem, hogy ugye van a híres mondás, hogy a VRC a fiúknak és a B kategória vagy a B csoport a férfiaknak. Ez igaz? Harcos annyira? Persze, hát ehhez képest egy Rally 2 vagy egy valami, hát az ilyen gentleman PlayStation, tehát hogy ez egész más. Hozzátéve, hogy ez az autó nincs is beállítva, tehát hogy nem, ez egy kiforratlan dolog így ebbe a jelenlegi állapotában, ennél sokkal-sokkal több van benne, csak ezt nagyon meg kell szokni, az biztos, hogy valaki ezzel gyorsan tudjon menni, de hozzátéve, hogy ez a mai versenyzői szinten szerintem ez életveszélyes lenne, tehát nem csoda, hogy ezeket betiltották. Ha azt mondom, hogy 1/100-addal megvertétek vele, illetve nem, hogy megverted, de te is nagyon közel voltál az első Fabia R5 időtöket, akkor azért az meg azt mutatja, hogy ti is nagyon sokat fejlődtetek, meg hogy azért tényleg még így is jó szinten van a kocsi. Baromi erős. Ez inkább annyit jelent. Tehát ha ki tudsz vele gyorsítani, irgalmatlanul elindul. Tehát az nem tudom elképzelni, hogy ezt rallypályákon, hogy lehetett annól uralni. Pont erről beszélgettünk, miközben mentél Janival, hogy azért most még jobban le a kalappal az akkori nagy sztárok előtt, hogy ilyen, meg még erősebb 600 lovas szörnyekkel. És ugye ezekkel nem haltak meg. Hát meghaltak. Jó, de van, aki túlélte. De van, aki túlélte, igen. Hát, hogy a Várterről még él, például, hogy a leghíresebb Audi is. Igen. Brutál. De nagyon durva. Ugye az biztos, hogy teljesen más felfogásba kellett vezetni. Ezzel nem mertél úgy ész nélkül a kanyarokba be, ahogy manapság mennek. Itt elforog a 4 kerék, és más el az útról. Tehát, hogy ők ezért ilyen jó sok voltak, hogy mikor mi fér bele, meg hol kell gázt adni ahhoz képest, ahol majd menni fog. Ahol majd egyszer menni fog az autó. Igen. Azért, mert onnantól viszont már mindegy. Igen. Tehát, hogyha mikor megnyomtad a gázt, majd egyszer elindul a hajtás, ha ott jut eszedbe, hogy ez sok, akkor már mindegy. Igen. Tehát akkor az már én nagyon is sok. Csabinak ennyit mondtam, hogy próbáljunk kigyorsításokat, mert én is mellene megforogtam a felvezető, ugye a melegítő körökben, mert annyira hirtelen jön meg minden igen. egyszer, és a kormány is olyan furcsa benne, hogy nagyon észnék kell. Óriási, de hát mekkora élmény volt. Hát figyelj. Hatalmas. Köszönjük. Remélem visszahozzák még úgy. Én is remélem, hogy beállítom, hogy még látjuk ezt a kocsit. Köszönjük, hogy ma is itt voltatok velünk, kövessetek bennünket YouTube, Insta, Facebook, TikTok, és jövő héten természetesen folytatjuk a laptimingot, akkor is legyetek majd itt. Sziasztok! Shakespeare-i örökzöld, egy Romeo és egy Giulia. Love Story a Balatonon. Szilveszterkor december 31-én a Laptiming YouTube csatornáján, hogy legalább valamire emlékezz ebből a szilveszterből. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.